Honnan tudhatod, hogy valaki mérgező számodra? Ismered azt az érzést, amikor találkozol valakivel, és utána napokig rosszul érzed magad? Levert, kedvtelen és feszült vagy. Mintha valaki leszívta volna az energiádat. Pedig nem is beszéltetek nagy dolgokról. Ez az apró találkozás is hatással lehet rád, mert a lelked azonnal érzi, hogy valami nincs rendben. Na de mi van akkor, amikor egy ilyen emberrel nap mint nap együtt élsz? Ott a tét sokkal nagyobb, és a jelek is egyértelműbbek lehetnek. Figyelj oda, ha állandóan neked kell engedni és igazodni valakihez. Ha folyton bűntudatot ébreszt benned. Ha saját vágyaidat elnyomod, hogy neki megfelelj. Vagy ha félsz kimondani, amit gondolsz, mert tartasz a reakciójától. Ez egy folyamatos belső stressz, ami a testedre is hatással van. Fejfájás, gyomorproblémák, alvászavarok, és még sorolhatnánk. Ezek mind-mind nem véletlenek. A lelked és a tested folyamatosan jelzi, hogy valaki mérgező a környezetedben. És ezt nem kell elviselned. Hallgass a lelkedre és a testedre, és tedd meg a lépést a saját egészségedért. A kapcsolatok nem attól lesznek igazak, hogy mindig könnyűek, hanem attól, hogy biztonságot, tiszteletet és nyugalmat adnak. Egy igaz kapcsolódásban, legyen az családi, baráti vagy párkapcsolati, nem kell attól tartanod, hogy mit mondasz ki. Nyugodtan beszélhetsz vele mindenről, még a nehéz érzésekről is, mert tudod, hogy nem fog kinevetni, bántani vagy elhallgattatni. Lehetsz fáradt, lehetsz boldogtalan, ő akkor is ott van, nem csak a szép pillanatokban. Ott van benne az elfogadás, az őszinte érdeklődés, és az a különleges érzés, hogy hazatalálsz, mikor vele vagy. Ha ezt nem érzed valakinél, akkor lehet, hogy ideje másképp nézni rá. Mert amit érzel, az nem túlzás, nem hiszti, nem vagy túlérzékeny, az a te igazságod. És azt meg kell hallani, főleg neked, önmagadtól. Ha úgy érzed, hasznos volt ez a videó, mentsd el későbbre, és küldd el annak, akinek szerinted most segíthet.